Sziasztok! Köszöntelek benneteket a csatornámon. A mai napon egy klasszikust fogok bemutatni, a rakott karfiolt, ami nem csak ízletes, hanem rendkívül laktató is. A hozzávalókat így csoportosítottam, hogy először is ami a húshoz lesz majd hozzátéve. Tehát ez 30 deka sertéshús, egy teáskanál kakukkfű, egy teáskanál köménymag, egy kevés metélőhagyma, chili paprika és fekete bors, zsírral fogom készíteni, és hát fokhagyma és vöröshagyma. A rizst azt meg fogom főzni, a tejföllel fogom majd betakarni, és hát teszek bele egy kis parmezánt, hogy megbolondítsam, és hát itt van a karfiol. És akkor hát arra szeretnélek kérni, hogyha van kedved ezt a receptet velem elkészíteni, akkor lássunk is hozzá együtt. Mutatok egy közeli felvételt a hozzávalókról, tehát a hús, kakukkfű, köménymag, hagyma, vöröshagyma, metélőhagyma, bors, chili és zsír, és hát természetesen a karfiol, az is még ki nem maradhat, a rizs, tejföl. Ezek lesznek az alapvető hozzávalók, és akkor kezdjük is el a folyamatot. Maradj velem, kérlek, és tanuld meg akkor ezt a receptet. Első lépésként akkor a karfiolt rózsáira szedjük. Kivágom belőle a közepét, a szívét. És a karfiolt is meg fogom főzni félig sós vízben. Sós kakukkfüves vízben, mert a karfiolnak alapvetően nincsen íze, emiatt érdemes egy kicsit jobban fűszerezni. Mondjuk én szeretem, tehát szeretem a fűszereket intenzíven használni, és akkor ezt így gyönyörűen egy mozdulattal így kivágjuk a közepét, hopp, ne menj sehova, és akkor már is rózsáira van szedve. Természetesen ezek túl nagyok, úgyhogy ezekből még elvagdosom a nagyobbakat. Így. Szuper. Hopp. Ne menj sehova. És akkor bele fogom rakni a vízbe, és felteszem főni. Egy kicsit át fogom mosni. Folyóvíz alatt egy picit átmostam, felöntöttem vízzel, és most megsózom. Hát egy jó fél teáskanálra biztos, hogy szórtam most rá, és pici kakukkfüvet is szórok, mert ez nagyon, tehát azt gondolom, hogy a karfiolnak a legfontosabb fűszere a kakukkfű, és akkor felteszem fő. Ebbe az edénybe fogom sütni, és már most egy picit zsírt teszek alá, zsírt fogok tenni alá, így. És tippként mondom, hogy egy kis semlemorzsát szórok az aljára, mert ezzel el fogom tudni kerülni azt, hogy leégjen, és egyébként meg egy ilyen kis ropogós felületet fogok kapni. Több oknál fogva aprítógépbe fogom tenni a hagymát, egy nagyobb darabokra felszeletelem, és akkor sokkal gyorsabb nekem, és nem csípi a szememet. Kimaradt az elején a paprika, tehát egyelőre ennyi paprikát készítek ki, és majd látom. És hát ugye a hagymát is volna elkészítettem. A megmosott rizst felteszem főni, meg fogom párolni. Másfeles, tehát hogyha egy pohár, ez a mércém, akkor egy pohár és 3/4 vizet fogok hozzátenni. Az egy pohár és fél az manapság nem állja meg a helyét nálam, nem tudom, hogy miért ezek a rizsek már nem olyan rizsek, mint amilyen régebben voltak. És csak sót fogok hozzátenni, zsíradékot nem. Előkészítem a tejfölt,
Szorok bele egy kis metélőhagymát, picit, a sót, igen, kevés borsot tekerek rá, kevés olívaolajat, 2 kanálnyit körülbelül, tehát akkor fő a karfiol, és a rizs is. Megnézem a karfiolt, hogy mennyire puhult meg, tehát ha egy könnyen belemegy a kés, akkor már kész van, úgyhogy most le fogom szűrni. A gőzölgő karfiolt egy picikét meg kell hűteni, mert elég nehéz lesz vele dolgozni. Addig, amíg a hús elkészül, addig szerintem nyugodtan ez ki fog hűlni. Beletettem az 1 kanálnyi zsírt. Most a zsír illetve a zsíradék azért fontos, mert egyébként folytós lesz. Most akkor ide. Mert ugyebár ez nem valamilyen besamellel vagy ilyesmivel készül, és hogyha nincs benne elég zsíradék, akkor folytós lesz. És az nem finom. Nem elég meleg az olaj, hogy itt sisteregjen. Egyszerű ragot fogok készíteni, de most megvárom, hogy egy picit a hagymák megdísztelődjenek. És már most belerakom például a köményt, a kapukkfüvet és a borsot. A csilivel még egy picit várok, majd ezt a hússal együtt fogom belerakni. Szeretem, hogyha egy picit a fűszer picit meg van futtatva, intenzívebb aromák jönnek ki. Jó, és akkor beleteszem a húst. A zsírban a dolgok másképp működnek, mint az olajban. De hogyha azt kell mondanom, hogy mind a kettő egészségtelen, akkor, mert amiket lehet olvasni, hogy miből készülnek ezek az olajok, meg hogy mivel kezelik, nagyon durva dolgok vannak. Ezért úgy gondolom, hogy most jelenleg azt gondolom, hogy a zsírral főzés sem a legegészségesebb talán, de még talán mindig egészségesebb, mint az olajjal való főzés. Közben elkészül a rizs is. Ez a mennyiség 2 fő részére elegendő. Természetesen, hogyha valakinek nagyobb a családja, vagy többet szeretne főzni, akkor fel kell szorozni a hozzávalókat. Eszembe jutott, hogy teszek hozzá még egy kis koriander, őrült koriander. Nagyon szeretem, hogyha intenzíven fűszeres. Ja, és még teszek bele egy csöpp fahéja. Nagyon keveset, így ennyi fahéja, egy késhegynyi fahéja. Oké. Milyen jó illata van. Igen, tehát akkor most belerakom még a paprikát. Egyelőre a paprika felé. Oké. Metélőhagymát, maradékot belerakom, és öntök hozzá vizet. Hát egy olyan jó deci vizet, mert só helyett
egy ilyen zöldségleves kockát rakok így bele, és ezért csak így nem olvasztom fel, hanem csak összemorzsolom, és akkor ez addig, amíg a hús főni fog, addig az is teljesen felolvad. Így, és akkor még egy kicsi vizet, mert ugye ezt azért meg kell, hogy főzzem, és a teljes paprika mennyiséget belerakom. Így. Nem baj, hogyha egy kicsit szaftos, sőt azt szeretném, hogy legyen egy kicsi szaftja. Így, és akkor ezt hát valameddig egy 15 percig főzöm. Kicsit feldarabolom még a nagyobb, félbevagdosom picikét, így nem nagyon apróra, de azért egy kicsikét, hogy ne egyszerűbb legyen majd egy sor. Nos, akkor elkészültek a dolgok, és akkor kezdjük a rizs. Az első réteg a rizs lesz. Ugye emlékeztek, hogy már kizsíroztam az alját, tehát egyébként is át fog csorogni, tehát az első réteg lesz akkor a rizs. Utána rakok egy réteg húsit, a ragut. Így. Rakom a karfiolt. Nem fontos annyira mértani pontossággal. Így beledobálom. Mindent megfelelőképpen sóztam, ezért már nem sózok, és nem is olajozok, mert még akkor az összeset ide rárakom. Így. Oké. És akkor jön a teljes húsmennyiség. Hát ezt így ízlés szerint. Egyébként ezt a sorrendet én nem nagyon szoktam mindig tartani, hogy éppen kijön. Nagy jelentősége nincsen. Szerintem. Hát persze ahány kéz, annyi recept, vagy ahány szív, annyi recept. Rakok rá egy pici tejfölt, hogy tudjon lecsorogni, azért itt is az oljára, hogy legyen ideje lefolyni. 220 fokra melegítem be a sütőt. Így. Oké. És akkor rárakom még a másik fele rist. Mostanában ilyen kínai rist szokták, úgy kínai, hogy ezt a ragadós rist csinálom. Valahogy mostanában ezt szeretem. Tehát, hogy nem teszek a párolt rizshez olajat, és akkor egy kicsit egy ilyen Kína is, vagy Ázsia is a rizs. Jó, és akkor hát ezt így szépen eligazgatom. Így. Rájön a maradék tejföl. Megpróbálom egy kicsit így lenyomkodni a kanállal. Így. És akkor így.
Oké. És akkor legvégül rárakom a parmezánt. Ezt el lehet hagyni végül is. Nem, csak én szerettem volna egy kicsit adjon neki egy ilyen sajttízt is. És akkor megy a sütőbe. 35 percre. Köszönöm, hogy megnézted a videót, elkészült a recept. Arra szeretnélek biztatni, hogy próbáld ki a receptet, és ha tetszett a recept, akkor iratkozzál fel, és esetleg lájkolhatod is, vagy amihez éppen kedved van. Úgyhogy nézzük majd a tálalást. Remélem, hogy ki tudok majd szedni belőle egy darabot, vagy egy adagot. Nem is tudom, hogy hol kezdjem. Nézzük akkor, hogy mi készült. Nagyon finom. Nagyon jó. Csodás. Nagyon-nagyon finom, próbáljátok ki.